költő vagyok. Mit érdekelne engem a költészet maga? Nem volna szép, ha érdekelne az éjjel folyó csillaga. Az idő lassan elszivárog, nem lógok a mesék tején, hörpintek a valódi világot, habzó éggel a tetején. Szép a forrás, fürödni abban, a nyugalom a remegés egymást öleli, s kél a habban kecsesen, okos csevegés. Más költők, mi gondom ezekkel? Mocskovám magukat szedik koholtképekkel és szeszekkel. Mémelyen mámort mindegyik, én túllépek e mai kocsmán. Az értelem és tovább. Szabad ésszel nem adom ócska módon az ócska ostobát. Ehess, ihass, ölelhess, halhass. A mindenséggel mérd magad. Sziszegve sem szolgálok aljas, nyomorító hatalmakat, nincs alkú. Én hadd legyek boldog. Másként akárki meggyaláz, elborítanak pirosról foltok, beissz a nedveim a láz. Én nem fogom be pörös számot. A tudásnak teszek panaszt. Rám tekint pártfogó ne század, rám gondol szántván a paraszt, engem sejdít a munkás teste két merev mozdulat között, s rám vár mozi előteste suhanc, ha rosszul öltözött. S hol táborokba gyűlt bitangok verseim rendjét üldözik. Fölindulnak testvéri tankok szerte dübögni rímeit. Én mondom, még nem nagy az ember. De képzeli, hát szertele. Kísérje két szülője szemmel. A szellem és a szerelem. Harkály kopogtat az ajtón. Ki kopog? Kérdi a szú. Én vagyok, mondja a harkály. Ajtót nem nyitok, nem nyithatok. Én fába szorult féreg vagyok. Hallod? Sercegek, percegek. Szűk ez a hely nekem. Ne félj, majd segítek. Azonnal nagyobb lyukat vágok, rendes vagyok hozzád, ugye látod? Hétért? Magamat kértem. Adsz-e hatot? Játszom. Mert azért az érdem kijátszhatott. Szóljatok, léci, a fővárosnak meg a vidéknek. Szóljatok, léci, a budiknak is meg a vidéknek. Adinak, Mikszátnak, Móricznak is meg a rokonoknak. Szóljatok, léci, az összekuporgatott kuponoknak. Szóljatok, léci, a csúnyáknak is meg a szépeknek. Kirúgott mankóknak, lesajnált kerekes székeknek, bedöglött hűtőknek, lomtárként működő fagyasztóknak, szóljatok léci a kevésé tudatos fogyasztóknak, szóljatok léci a moháknak, zuzmóknak, harasztoknak, nagyokat álmodó szegény kis átbaszott parasztoknak, szóljatok léci a szomorú leltári gerebjéknek, lefoglalt kaszáknak, lehasznált nemzeti erekjéknek, cicázó tollaknak, száz éve kuncogó krajcárnak, szóljatok léci a tájegység igazi arcának, szóljatok léci a bennetek lakozó szörnyeknek, elfojtott vágyaknak, eladogatott könyveknek, kizökkent időnek szédítő tempóban illanómának, szóljatok léci a feltöltőkártyás villanyórának, szóljatok léci a kezdettől büntiben levőknek, félretolt asztalnál műanyagtányérból evőknek, lecsekkolt kukának, simmellől felszedett deknek,
Szóljatok léci a ravaszul rászedetteknek, szépelgő szenteknek, örökké ájtatos hiúknak, szóljatok léci a máséból tékozló fiúknak, némáknak, kiket a vétkesek szó nélkül lealáznak, veszetteknek, akik fejben már veszettül ratatáznak, szóljatok léci a régmúltból felsejlő árnyaknak, veszélyes lejtődön maguktól moccanó tárgyaknak, csalók a hangoknak, bárkinek bármit is beszélnek, szóljatok léci a bensőnkből vezérlő vezérnek, helyettem, helyettet, helyettük másokért gürizőknek, a magukat áltató folyton dontverizőknek, szóljatok léci a napnapi hajszától béna tagoknak, e csarnok elontott oszlopi közt lebegő rémalapoknak, szorgos kis rímekkel magukat szedáló költőknek, szóljatok léci a mobiloknak meg a töltőknek, hívásra váróknak, dühükben dühöttem fröcsögőknek, szóljatok léci a saját kis bajukkal pöcsölőknek, hősnek és hülyének, embertelennek és embernek, szóljatok léci most nekik is, akik még nem mernek, bariknak, akik még mindig azt bégetik, nem ég, szóljatok léci, hogy most kéne szólni, hogy elég. Szóltam, hogy jönnek a fasiszta celebek. Szóltam, hogy nem lesz jó, ha a szart megeszed. Szóltam, hogy ki fogják lopni a szemedet. Azt mondtad, nyugi, ezek nem ilyenek. Szóltam, hogy te leszel bűnbak a bankoknál. Szóltam, hogy rosszabb lesz Budapest bankoknál. Szóltam, hogy leköpnek költői esteden. Azt mondtad, nem kéne ördögöt festenem. Szóltam, hogy ki fogják rúgni a mamádat. Szóltam, hogy elő lesz írva az alázat. Szóltam, hogy nevükre iratják hazádat. Azt mondtad, nem eshet meg ez a gyalázat. Szóltam, hogy több lesz az erőszakszervezet. Szóltam, hogy lapít majd minden szakszervezet. Szóltam, hogy lesz itt majd bankszámlazárolás. Azt mondtad, unalmas már ez a károgás. Szóltam, hogy te leszel hibás az árvízért. Szóltam, hogy nem kapsz majd gyufát se 110-ért. Szóltam, hogy rajtad verik le a havazást. Azt mondtad, hagyjon már abba a savazást. Szóltam, hogy viszi az egyház a sulikat. Szóltam, hogy mérnökök helyett kulikat képeznek ezerrel, eladják a gyárat. Azt mondtad, ilyen a kereslet kínálat. Szóltam, hogy felbontják minden leveled. Szóltam, hogy feltörlik a padlót te veled. Szóltam, hogy nem lesz a várad a te házad. Azt mondtad, béke van, nyugi, ne parázzak. Azt mondtad, nem érint téged, ha így lesz se. Azt mondtad, védje meg magát a férgesse. Azt mondtad, ráérünk, hiszen majd, ha látom. Így jártál, megszoktad, én édes barátom. Magamban bíztam elejétől fogva. Ha semmilyen nincs úgy, nem is kerül sokba az embernek. Semmiképp se többen, mint az állatnak, mely elhull örökre. Ha féltem is, helyemet megálltam, születtem, elvegyültem, és kiváltam. Meg is fizettem, kinek, ahogy mérte. Ki ingyen adott, azt szerettem érte. Asszonya játszott velem hitekedve, hittem igazán, add helyemeket. Sikáltam hajót, rántottam az ampát, okos urak között játszottam a bambát. Árultam forgót, kenyeret, könyvet, újságot, verset. Mikor mi volt könnyebb? Nem dicső harcban. Nem szelíd kötélen. Ágyban végzem. Néha ezt remélem. Akárhogy lesz, én már kész a leltár. Éltem, és ebbe más is belehalt már. Hirtelen rénszarvasnak láttalak a saját hibámból, de addigra rájövök, hogy veled lehetek őszinte. Úgyhogy rénszarvasnak látlak továbbra is. Mossák, mossák a tévé képernyőjét, mossák nagy szavakkal, meg mosogató rongyal is.
Ki kéne már kapcsolni, de valamiért nem megy. A bűntudatunk ma a lábtörlőn alszik. Én megpróbáltam. Hangzik egy hatalmas hazugság. Utána, mint a himnuszt, vigyázban ismételjük. Én megpróbáltalak betakarni, amíg aludtál, de kiderült, hogy csak a filmekben működik. Hát visszabújjunk a tévébe azért, hogy valami végre igazi legyen, hogy végre fölérjünk az égig, ahogy a nagyfilmben meg van rendezve. De hogy lehetnénk együtt filmszereplők, hogyha egyszer rénszarvaslak láthatlak bármelyik percben? Esőcsöppek, égi gyöngyök táncot ropnak erdőn réten, kopogtatva és zörögve poros lila barna rögbe merülnek el mindörökre. Régi játék, felhősurram hegyek nőnek, ég a távol, felhőn villám fészkelődik és dörögve megcsikordul csillagverte égi boltrúl. Napfény mozgat halk göröngyöt, életet bont néma porból, s égből sáros földre szállván ölelést hirdet ölésből vérvörös szivárvány. A taló kalászait hányva, s a veremek közé belesvén, nagy szél kapott föl egyszer engem hirtelen áprilisi estén. Gyerekeit kereste arra, s engem talált ott, épp az útban, bömbölt, örült, s én mosolyogva rengeteg mellén elaludtam. Mit falban, földeken keresztül meghempergetett jó sárosra, cibálva és kacagva vitt egy pesti, csatakos külvárosba. Az utcán vidámja szoklógtak, még vidámabban verekedtek, kiabáltak. Kiabáltunk, s a jasszok végül berekedtek. Mondom, valami nagy ünnep volt. A hívek templomokba mentek, és reszketve, szomorú kézzel áldották őket meg a szentek, s hogy a harangok búgtak, fölnőtt a szívekben nagy esti béke. A gyilkos végzett emberével s úgy menekült kalaplevéle. Reménységnek és tulipánnak kicsi kis deszka alkotmányba 1905-ben ígyen ítattak be az alkotmányba. A kártyás munkásnak fiúként, és a szép ifjú mosóasszonynak, ligetnek, sárnak, vágynak, célnak, fejkendőbe kötözött gondnak. A szegény asszony rég halott már, de fiát a szél el nem hagyja. Együtt nyögünk az erdőn éjjel, s együtt alszunk el virradatra.